Sziasztok! A Back in Time című visszatekintő sorozat második részét látjátok, aminek egyetlen célja, hogy tisztelegjünk a Magyarországon mára már letűnőben lévő műfaj legendás légiósai előtt. Az előző rész után többen kértétek, hogy legyenek tartalmasabbak ezek a videók, tehát ezen felbozulva úgy döntöttem, hogy az általam vélt összes legjobb jelenetet bele fogom csomagolni a Back in Time soron következő epizódjaiba is. A mai röhögést Lali fogja nekünk szolgáltatni, aki a 4 részes Dragon Blade bemutatójával átszenvedte magát a világ egyik legrosszabb valaha kiadott kalózos játékán, amiért extra respect ezúton is. A játékot kiadó lengyel OpenOko csapat első publikációja volt a Dragon Blade, de ezen kívül összesen másik 2 játékot sikerült megszülniük, amik a screenshotok alapján nem tűnnek túl biztatónak. Metacritiken és Game Encyclopedián sem találtam róluk semmilyen írásos értékelést, úgyhogy ez talán majd a következő generációra vár. Ha van ötletetek egy új videóhoz, ezt bátran elküldhetitek a címünkre, de akár kommentek formájában is megvitathatjuk a blogon. Jó szórakozás tehát Lali Dragon Blade játék bemutatójának legjobb jeleneteihez. Nézzétek meg ezt! Úgy néz ki, mint egy bedrogozott teknős. Itt egy későbbi kép róla, olyan szeme van, mint egy halnak, a haja meg olyan, mint egy felmosórongy. Istenem, menj már innen. Helyes. Most erről az animációról mindenki döntse el maga, hogy mit gondol. Engem a MotoGP versenyekre emlékeztet, amikor a motorversenyzők bedőlnek a kanyarba. Ha már az animációnál tartunk, akkor nézzétek meg ezt a guggolást. Most a fickónak olyan, mint a zseléből lenne a térde. Mentés-töltésre jut eszembe, hogy kerestem én ilyet, hogy gyors mentés, gyors töltés, és ilyen gombra akadtam, hogy F6. Ez ilyen Csernobil gomb, vagy én nem tudom micsoda, de úgy elvakítja az embert hirtelen minden. Annak még talán van értelme, hogy szebben nézzen ki a játék, de ez a Csernobil gomb szerintem ki is kéne kapcsolni, de megjártam, mert megnyomtam ezt a Csernobil gombot, és ilyenbe futottam bele. Tehát ez egy anomália. Mi ez most komolyan? Tehát olyan sűrű lenne a levegő, hogy nem tudok átmenni, vagy mi a franc? Inkább átugrok, de álljunk meg egy szóra. Istenem, ez az animáció. Nem bírom. És ebben a videóban is megcsodálhatjuk a főhősünket. Nézzétek meg! Te atya, úristen! Ezt komolyan gondolták? A szeme nincs is egy vonalban, úgy néz ki, mint egy alkoholista disznó. És fikás lenne az orra, vagy mi az ott? Jaj, ez a videó is annyira nem értesz belőle semmit, hogy tényleg mi történik. De megmutatnám gyorsan a dzsungeles pálya ellenfeleit. Ugye először van ez a csukjás csöves, akkor egy ilyen tigris karatekid, akit nagyon könnyű kinyírni. És van a harmadik féle ellenfél, ez a hát ilyen voodoo harcos, talán ez néz ki a legjobban, ebben volt a legtöbb fantázia. Tehát lelövöm, és a csontváz azon röhögött, hogy meghalt. Atya ég. És mi lesz még itt? Jó, az egy dolog, hogy röhög, ha meghal, rendben, de ez egy csontváz, és ha meghal, miért jön ki belőle egy csontváz? És itt van a játék legcoolabb főszörnye, nézzétek meg! Groovy, nem igaz? Tehát a következő pálya megint egy ilyen agyrém platformjáték, és nem ám, hogy lehet csalni, nem, ott van lent, minek hívják az a kis korong, nem, Feriki gondolja, leugrik, semmi, nem történik semmi. Mi marad? Leugrik, elveszít egy életet, és kezdheti az egész futkározást az elejéről. Na, ez ellenfél is lopásgyanús. Hallottátok? Na, csontvázak intelligenciára még egy kis izé. Jön. Ups, hát ez leesett. Ez a pálya is ismerős volt, még egy játékból, csak nem jutott eszembe, hogy melyikről. Ez az ellenfél pedig szintén painkiller, és miért pörög alattuk az a pentagramma? Kapunk egy ilyen páncélt, egy kardot, meg egy fejszét, és akkor mi vagyunk a királyok, és igen, valahova kinyílik egy kapu, és ki ez a nő már megint, és mi köze van az egész játékhoz? Valaki elmagyarázza
nekem ezt a történetet, hogy mi a játék története, hát sütök neki egy tortát, esküszöm. Megjegyzés. A videóban megjelenő felvételek teljes joga az eredeti csatornát és készítőt illeti. A leírásban megtalálható minden info az eredeti csatornáról, kérhetik ott keresgélni. A videó a Back to Basics blogra készült, ahol megpróbáljuk feltámasztani a játék videózás gyökereit. Látogass a weboldalunkra, ha időd engedi. Link a leírásban.